Na, sziasztok gyerekek, én Killer King vagyok, és itt van velem Bunc. Bizú, csak most Kemper királya nem volt. Ja. Most itt ezen a szelónál játszok, amúgy ez az elcseszhető részlet, ami rajtam van. Aha, senki sem érdekel, de mindegy. Jó, csak úgy mondtam azért, hogy azért furán dél vagyok azért, csak hogy tudják azért, hogy azért én elég kemény faszagyerek vagyok. Aha, ja. Faszagyerek vagyok, nem Denis? Aha. Denis azt már csak tudja. Hallod, írtam egy könyvbe egy szöveget, olvasd el. Oké, Perhove. Amúgy tök jó lett az cselkány, tör 3, hatékonyság 4. Melyik könyv az? Itt van, várj, de itt van, rád dobtam. És most dobom. Olvasd el. Bill. Ő a szerző Killer King 100. Hú, ember baszta. 20 elmúlt. Mi van? 20 elmúlt talán 30. 20 elmúlt talán 30 is. Ugyanaz a nevez vagy, aki engem szín. Nincsen 16 buszta Zsolt nélkül. Nincsen magyar rap Baszta Zsolti nélkül. Nekem az egész karrierem épül, szép az életem, mint egyszer nélkül. 10 évat. Azt elgyeztem. 10 évet, 1 évet. 1 évet kaptam a szakmától, most kaptam faszt az elhagyott nótáktól. Kire szavazol? Hé, kire szavazol? Tagad vagy köcsög, kéne a stana szól. Aztán jön fokozat, gyere ide fel, garantálom kinek leszel. Végre lesz egy verebem, aki nekem kimesszel. Water. Tudom, hogy ismerem az egész nótát, mindent, de Water, hogy leírtad. Mi a fasz töltesz? Anyukádat töltset, mindjárt ragadok, neked 10 szólamban. Ne építkezek. Kell cselkedj? Nem kell. Én addig módosítottam a fürdőkádat. Köszi, azt is. Jó van, most kaptam egy faszt. Szia, saját telek. De és mi a fakkerónak módosítottad? Köszi. Igen, köszönöm. Az egyetlen dolgot, hogy... hogy ennyit csináltál rajta. Nem túl nagy dolog. Belül csináltam egy glowstone-t, hogy világosabb legyen. Ja, jó. Szar vagy. Időt. Hey, hol a víz? Mi állat? Nem folyik itt a víz. Szépen elcseszték. Éppként van vízlégzésem. 8 percre robbanó. Szóval akkor meg tudjunk menni ide. Na jó, hagyjál már, nekem vízafétás lesz Csicsakoban. És? Ahogy Denis, ezt itt megcsinálhattad volna. Ez egy direkt... De hát ezt direkt úgy hagytam, hogy kívülről ki lehessen nyitni. Ja, értem miért. Most már, hogy így elmagyaráztam. Megcsinálom azt a várat, amit akartam. Én megcsinálom a várfalat. De ne, a várfalat ne. Majd megcsinálom. Ezt az egy dolgot légy szívesen meg. Amit csinálhatsz, az tölgyfa félblokk. Az van. Mindegy, én befejezem a padlót. De amit én csinálok, ez az egyetlen dolog. Légy azt hagyd meg nekem. Oké, Denis, ezt egyedül, PLS. Nincsen félblokkom, csak 2 darab amúgy okoskám. Itt van 4 darab abban a chestben, amit én nézek. Ó, tényleg 4 darab. Mindjárt megcsinálom az egész várat. Elmentem, mindjárt jövök. Ok. Nem némítok. Jó. Na csá. Sőt. Közben itt nagyban építketem a padlót. Ebből is kéne csinálni diát, de mindegy.
Ez még nem tudod ki. Kicsit laggolok, de ez semmi baj. Itt vagyok. Ok. Siettem, amennyire csak tudtam. Akkor a várat azt én csinálom. De és leesett az ülő. Persze, az leesik. Tudom. Adjak is- cselkent. Aha. Jó. Én. Ezt craftoltam, ezt a kis szart. És hol vetted? Nézd meg, milyen jó enchantok jöttek rá. Ok. És megint felvetted. Most állj elém, tessék. Persze rakod. Dobd a vízbe. Mindegy. Most craftolok, oké. Na, gyere ide. A vízbe dobd. Mindjárt megyek oda 100%. Csak tudom, még lecraftolok egy csomó blokkot. Bill, mindjárt megyek, oké? Eskü. Várj még ott egy kicsit. Adjál már! És mi van? Majdnem megdöglöttem. Mitől? Hogy beleesel a vízbe? Ja. Tessék. Az is miért csináltad? Mert padlót csinálok. Tessék, ott a csinálkány bele van dobva. Uszírtat, nézd meg, milyen jó enchantos lett. 6-4 tör 3. Tör 3, 6, 4. Aha, 6-4. Lol. 6, 4. És lol, megkaptam az üllőt. És nagyon sérült üllő, az a neve. Persze, mert csak olyan. Éppként csináltam ide egy izét. Tudtad, nem vetted volna Oké, észre. szajlálom ezeket. És már azt csinálok, hogy hova építsem a váromat? Nem tudom. Kiüthet ezt a spawner-t. Átköltöztetem a spawner-t. Kéne a csákány, jó van kőcsákányom, megoldom avval is, nyugi. Majd aztán visszaépítem valahova, oké? Jó. Jap. Takarodjatok már innen. Amúgy az a izi az ennyi vész, szóval... Hogy kérem vissza. Mi? Csák Lajos. Csákányom. Jó van. Van nálad bolta? Nincs. Kéne. Akkor a diaboltámat hozd már ide. Várjál, de nem tudom kinyitni a chestet. Jó van. Oda megyek én. Hagyjad. Várjál, itt nincs. Már hozom, már megyek, már hagyjad, most már nem kell. Nem, itt nincsen diabolta. Jó, hogy a te chestedbe. Igen, talán ott. Igen, és Hát az hol én vagy? dia- Mert az én diaboltám, hagyjad, köszi. Van mit? Van mit, köszi, már én is ott voltam. Téged van mit köszönni. Csodálkozom, hogy az Isten létrehozott. Jó van, szerintem ennyi lett volna már ez a videó. Én Kielekin voltam, és itt volt velem. Booms. És sziasztok!